Sziasztok! Megnézzük, mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, milyen gondolatai vannak, mi jár a fejében, mi történik vele, körülötte. Szóval úgy bármi az életével kapcsolatosan. Ez most a kérdés, úgy vágjunk is bele és lássuk, hogy mit mutatnak a lapok. Kíváncsi vagyok, hogy történt-e veletek mostanában valami, olyan nagyon erős energiák voltak, legalábbis én nagyon nehezen éltem meg most ezt az új holdat, úgyhogy ha veletek is volt valami furcsa dolgok, akkor szívesen elolvasom a kommentbe, hogy mit történtek nálatok. És úgy látom, hogy ennél a személynél is azért voltak történések, méghozzá kötelezően megtörténendő dolgok, amit a föndiek keze intézett, mert hogy láthatóan tele van félelemmel, méghozzá egy olyan elköteleződés miatt, amit nem is tudja tulajdonképpen, hogy mit csináljon vele. Itt a középső lapnál, itt az özvegyasszony, azt én úgy értelmezem, hogy valamilyen harmadik tényező, tehát nem te, nem ő, hanem valamilyen harmadik befolyásoló tényező, ami lehet egy másik kapcsolat, egy meglévő másik kapcsolat, lehet valaki családtag, rokon, ismerős, akinek nagy befolyása van az életére, de lehetnek olyan családi hitrendszerek is, amelyekhez ő kifejezetten nagyon ragaszkodik, és úgy látom, hogy ebben a dologban, ebben a témában történt itt változás. Hát azt mutatják, hogy elég hirtelen és elég nagy horderejű változás, és nem feltétlenül rossz. Minden esetre ez a változás őt megrémíti, nem tudja, hogy most ezzel mit kezdjen. Amit mondtam például nálam, és nagyon erőteljes energiák voltak, neki is jöhettek ilyen felismerések, amit nagyon nehezen tud feldolgozni. De lássuk akkor, mit tudunk meg itt a féltékenységről, mi az, amit ezzel kapcsolatosan megtudhatunk. A féltékenység, mi az, amitől fél, lehetséges, hogy itt egy olyan szokás az, amit esetleg egy szeretett félnél tapasztal, vagy neki van egy olyan szokása, amit úgy gondol, hogy a másik fél, aki lehetsz te is akár, tehát a másik személy, az ő számára fontos személy, az nem biztos, hogy jól fogad. Minden esetre neki az egy szokása, és lehet, hogy azt hiszi, hogy az a szokása ennek a másik személynek nem tetszik majd, vagy hát úgy gondolja, hogy eddig sem tetszett. Na, de megnézzük, hogy mi ez a harmadik fél. Ki ez a harmadik tényező, inkább így mondom. Bizony, itt sok esetben lehetséges, hogy a harmadik tényező az egy másik kapcsolat, vagy alapvetően a kapcsolatokhoz való hozzáállása, és az összefüggésben lehet a családi mintákkal, a családi szokásokkal, azokkal a tudattalanul működő, öröklött mintákkal, amit például a
családi karmaoldásban is csinálunk, mert nagyon-nagyon sok olyant látunk ott, amikor ilyen oldást csinálok, ami itt is látható, hogy őt eltávolítja a szeretett személytől, vagy eltávolítja élethelyzetektől, és nem tudunk róla, hogy valójában ilyen minták vannak a háttérben, amivel fel lehet gyorsítani annak a feloldását. Én nem vagyok alapvetően híve annak, hogy amit nekünk magunknak kell elvégezni, azt mondjuk ilyen mindenféle bűbájjal csináljuk, mert én azt gondolom, hogy a lelki fejlődésünkhöz, a szellemünk fejlődéséhez mindenképpen meg kell tennünk dolgokat, meg kell vizsgálnunk a saját lelkiismeretünket, gondolatainkat. Viszont ez amiről itt beszélek, tehát ami itt a családi mintázatban benne van, ez egyáltalán nem biztos, hogy így kiderülne, vagy nagyon sok szenvedés árán derülhet csak ki. És mivel, hogy én ezt a karmaoldást kifejezetten égi segítőkkel végzem, ők mondják meg azt, hogy mit oldhatunk, mi az egy családban, mi az, amit fel lehet oldani. Ők tudják azt, hogy miben van nekünk dolgunk, embereknek, és mi az, amiben így belenyúlhatunk. Tehát, hogy itt is lehet egy olyan az ő esetében, amit mondjuk fel lehetne így oldani, ha ő hallana ilyen lehetőségről, és ez nagyon-nagyon sok esetben segíteni tudna, szerintem neki is, mert hogy ilyennel küzd. Tehát mint harmadik tényezőnél mondtam, hogy neki ehhez nagyon nagy elköteleződése van, nagyon kitart emellett a hitrendszere mellett, amit tulajdonképpen nem tud, hogy honnan ered, nem tudja, hogy milyen célt szolgál, gyakran azt sem tudjuk, hogy van, mert csak úgy csinálunk ösztönösen, azt hiszük, hogy ez a saját részünk, és például egy ilyen oldáson kiderül, hogy ja, hát nem is tudtuk, hogy ezt eddig, hogy miért csináljuk, de hát tényleg csinálunk. Ezt nagyon sokszor hallom, akinek oldást végzünk, hogy ilyen felismerések jönnek, miután én elmondom, hogy mit oldunk, akkor ő közli, hogy hát bizony, őnála ez tényleg működik, és nem tudta, hogy innen ered. És itt is ilyesmi lehet, úgyhogy még megnézzük ezt a váratlan örömöt, mert itt valami változás történhetett nála. Újjaj, itt a gondolatnál mondom én, hogy itt valami történik, bizony. Bizony, ez megint arra utal vissza, hogy a múltbeli reményeivel kapcsolatosan nagy változások történhettek, ami összefüggésben állhat ezzel, kifejezetten ezzel, hogy volt neki a régi hitrendszerén alapuló reményei. Mondok egy példát, tehát, hogy amikor fiatalok vagyunk, elképzeljük azt, hogy akkor, ha megházasodunk, tehát férjhez megyünk, megnősülünk, akkor lesz családunk, és akkor ezt fogjuk csinálni, és akkor egy-két év múlva kiderül, hogy hát nem teljesen úgy mennek a dolgok. Sőt, amikor a gyerekek elkezdenek olyan 4-5 évesek lenni, akkor kiderül, hogy nagyon másképp gondoljuk mi a gyereknevelést a másik szülővel ellentétben, és ebből aztán elkezdenek hatalmas viták kerekedni, hogyha nem tudunk megegyezni, hogy kié az utolsó szó, tehát hogy ki mondja ki a végsőt, tehát hogyha ott nincsen meg a két szülő között ez a konszenzus képesség, akkor onnantól kezdve elkezdenek a családban, elkezdődnek a viták, és itt például hasonló esetben születhet egy olyan felismerés, hogy rádöbben, hogy ezt ő egy ilyen
vitás helyzetet ő simán ki tudott volna védeni, hogyha nem kardoskodik az ő érvelése mellett, hanem mondjuk más módon éri el azt, amit ő szeretne. És itt most olyasmire is gondolhatok, hogy a gyerek mikor pakolja be a holmiát, mert van, amikor van az egyik szülő azt mondja, hogy nem baj, ha nem pakolja be este, a másik ragaszkodik, hogy este pakolja be, és ez gyakorlatilag ugyanolyan nagyságrendű dolog, mint hogy valaki lehajtja a WC ülőkét maga után, vagy nem, mert lényegtelen alapvetően az élet egyéb részéhez képest. És ez is ilyen, hogy a lényeg az, hogy meglegyen, tehát hogy egyáltalán legyen WC-ülőke, a gyereknél meg, hogy bepakolja a holmiát. Tehát, hogy azt most este csinálja meg, vagy reggel, ebből vitát keríteni fölösleges. És olyan, mint hogyha valami ilyenre döbbent volna rá, hogy a múltban ő olyan reményeket, olyan valamiket táplált, és kardoskodott, ami teljesen lényegtelen, így visszatekintve. Jó, akkor az egyik, vagy hallottam valahol, hogy az ilyen vitáknál nagyon jó kérdés az, hogyha feltesszük magunknak, hogy ez 5 év múlva is fontos lesz az életemben, akkor érdemes érte vitázni, ha nem lesz fontos, akkor meg jobb, hogyha hagyom. Tehát, hogy így ez egy elég jónak tűnik nekem ez a mondás, akárhol is hallottam, valahol hallottam, nem az enyém, nem, de nekem ez úgy elég jónak tűnik. De megnézzük akkor, hogy itt az előbb, ennek a szeretett személynél jöttek ki itt az első oszlopnál, hogy fájdalmat okoz valakinek, hogy te vagy-e. Úgyhogy az a kérdés itt, hogy most ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, ez az egész hogy függ a nézővel, milyen összefüggés van a nézővel. Ez a kérdés itt most, hogy hogyan gondol. Úgy tűnik, hogy meglehetősen stabilan kapcsolódik hozzád, gondolati szinten mindenképpen, sőt, vannak veled kapcsolatosan reményei, vágyai. Úgy látom, hogy kifejezetten kapcsolatot is szeretne veled, hosszú távú kapcsolatot, amiben van ígéret, van mindenféle elköteleződés, és abban is reménykedik, hogy ezt ebben őt a sors is támogatja, és ez nem egy ilyen egyszerű, hirtelen fellángolás, hanem ez egy nagyon is megfontolt és megalapozott gondolat az ő részéről, de akkor itt a szerencsére kérnék szépen. És a reményre is kérek. Hát itt egyértelműen látszik, hogy ő mit szeretne, milyen vágyai vannak, testi vágyai is vannak, nem is kicsi, szinte már beteges mértékű ez a testi vágyakozása, de ennek a megélésében, vagy ennek a megvalósításában mindig van akadály, vagy a szeretet megélésében is mindig van akadály, ami köztetek van, és lehetséges ez az akadály például egy meglévő gyermek, vagy valami olyan megújulásra lenne szükség hozzá, ami pillanatnyilag megoldhatatlannak látszik, és amit ő viszont így gondolatban hozzád kapcsol, az az, hogy a sors majd segít benneteket abban, és itt megerősíti
a mindent látó szem is, hogy segítve lesztek abban, hogy a kettőtök kapcsolata az úgy stabilizálódjon, annak ellenére, amit elmondtam, hogy látja ő, meg tudja ő, hogy mit szeretne, mire vágyik, meg az is, hogy borzasztó, nagyon vágyik ezekre a dolgokra, de pillanatnyilag ennek az útjában elég sok minden áll, és akkor megnézzük ezt a házasságot, hogy itt mit jelent még, mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban, mi áll itt még az útban vajon. Félhet attól, hogy az anyagiak hogyan alakulnak. Félhet attól, hogy lelkileg hogy tudtok egymáshoz kapcsolódni. Mert elképzelhető, hogy nagyon különböző a szokásaitok, nagyon különböző a komfortzónátok, nagyon más körülmények között éltek, és ezt ő egyelőre nem tudja, hogy hogyan lehet összehozni, hogy lehet ebből bármit is élhető dolgot tenni. Hát én konkrétan erre azt gondolnám, hogyha így most valaki ilyen hallgatja, hogy ha ott van ez a mélységes mély szerelem, ez a vágy, a remény, és még úgy látom itt az isteni támogatás is, hogy itt akkor nem kell annyit agyalni, főleg a pénz miatt sem, mert hamar kiderül, hogy ez most tényleg támogatott-e a föntiek részéről, ugyanis amikor támogatva van, és ez a két személy nem azzal van elfoglalva, hogy most melyiknek az egója nagyobb, hanem a szeretet uralkodik, akkor onnantól kezdve a manifestáló képességük, a teremtő képességük, ahogy másképp mondanám, az ilyen hatványozódik. Onnantól kezdve, ha két emberi tényleg egymásnak van rendelve, és ők tényleg megélik ezt a mély szeretetet, akkor az nagyon hamar nyilvánvalóvá válik, hogy olyan lehetőségek jönnek az életükbe, amire korábban nem számítottak. Ez például kifejezetten az ikerlángok, amikor ők együtt vannak, az ő esetükben ez így nagyon látványos tud lenni, ahogyan működik, de egy lelkitársi kapcsolódás is, amelyiknek ilyen felkészítő jellege van, mondjuk mindegyiknek az van, de erre a manifestációs képességre akarja mondjuk felhívni a figyelmet egy lelkitársi kapcsolódás, akkor az úgy tud megnyilvánulni. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy ezt én megtapasztaltam mindegyiket, és annak idején ezt én nem tudtam, hogy ez így, hogy tényleg így működik, csak ámultam, és ma már tudom, hogy ez milyen. De hát ehhez az kellett, hogy nagyon mély lelki útra induljak, és ide jöttem, többek között, hogy a kártyát is, tehát hogy az energiaolvasás is működik általa, és sok minden más is. És szóval akik ikerlángok, vagy lelkitársak, és erről bővebben szeretnének tudni, azokat szívesen várom egyéni konzultációra, nekik nem rakok videót. Tehát nekik nem csinálunk videót, mert ez sokkal-sokkal nagyobb és mélyebb és több, mint hogy csak úgy jósolgassunk. Akik úgy gondolják, hogy őket valóban érdekli, hogy lehet ebből kihozni a maximumot, hogy lehet gyorsítani, hogy lehet nagy dolgokat megvalósítani ebből, azok nyugodtan keressenek, mert nekem most rengeteg ilyen felismerése és kép összeállások voltak most így az elmúlt napokban, emiatt aztán így nehezen is haladtam előre egyéb dolgokban, mert ez rengeteg energiát kér tőlem. Az égiek most megint nagy kegyben részesítettek, és ezeket így nagyon összefüggéseiben látom most már
és azt szívesen megosztom. Szóval ez erről szól, hogy itt nem kell félni. Itt van az isteni segítség, ő is bízik benne, ott van a gondolataiban, hogy majd jönnek és segítenek. Hát, ha neked is ott van, és nektek mind a kettőtöknek ott van, akkor és hitetek is van hozzá, akkor ez nem fog késlekedni. Én ebben biztos vagyok. Úgyhogy megnézzük, hogy egyébként mit érez, mert így látszik ám, hogy mit érez, de még vannak. Tehát az embernek sose csak annyit érez, hogy egy másik ember iránt, hogy szeretem, hanem sok minden mást is. Úgyhogy azt kérdezzük most, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak a néző iránt, mit érez. Húha! Nagyon nagy, ugye ezt mondtam, hogy nem csak azt érezzük a másik iránt, hogy szeretjük a másikat, hanem rengeteg kételj, kétség, ez itt megint középen ott van a harmadik tényező, ami bármi lehet, hogy az hogyan akadályozza meg, és milyen fájdalmat tud okozni, vagy ez a szeretett személy milyen fájdalmat tud okozni ennek a harmadik tényezőnek, ha ő egy személyt akar jelenteni, vagy az, hogyha például ő egy személy, akkor annak a személynek a üressége, az milyen fájdalmat tud okozni neki, mert hogy itt arról is szó lehet, hogy ez a harmadik tényező, ez valahogy üres. Tehát nem tudok rá más kifejezést mondani, csak az, hogy nem mondom, hogy értéktelen, mert minden ember értékes, ha például a személyről van szó, hanem hogy így a fejlődés, vagy a bizonyos szempontból irreleváns, tehát nem odaillő, valahogy ott van, valahogy ez a szeretett személy nem látja meg ennek a harmadik tényezőnek a célját, az értelmét, mert hogy minden dolognak, ami a környezetünkben van, vagy ami hozzánk csapódik, illetve mindenki személynek is, aki hozzánk társul, azoknak nagyon fontos szerepe van az életünkben, és ő ezt nem látja, azt látja, hogy üres. Lehetséges, hogy úgy képzeli, hogy az ő tudatszintjéhez, az ő energia vagy rezgés szintjéhez nem tud kapcsolódni, hogy nem megfelelőek, de akkor is van valami, amit ő meg akarna tanítani. Például ezt a türelmet a másik személy iránt, hogy ez ugyanaz, mint amikor egy beteg emberrel, tehát egy sérült, már úgy értem a beteg, hogy egy sérült emberrel kapcsolatosan is. Ott van bennünk az együttérzés, az elfogadás. Lehet, hogy, sőt valószínű, hogy neki is, ennek a szeretett személynek nem csak azt kellene látni itt jelen esetben, hogy üres, hogy nem tud itt az ő dolgaihoz hozzátenni, hanem például azt is, hogy van neki valami értékes oldala, tehát hogy keresse meg azt, hogy milyen értékes oldala van, és mit adott az ő számára. Nagyon könnyen tudunk ítélkezni emberek felett, hogy ilyen, olyan, amolyan egyik másik ember a környezetünkben, és nem azt vesszük észre benne, hogy mi az értékes, hogy mire tanított ő bennünket azzal, hogy ő durva volt hozzánk. Azzal, hogy ő úgy beszélt velünk, mire akart ő megtanítani, mire akart ő bennünk, vagy a figyelmünket felhívni. Nagyon gyakran a párkapcsolatok, amikor főleg több jön, és vannak benne hasonlóságok, akkor azok mindig azért jönnek az életünkbe, nem azért, hogy minket bántson, hanem azért, hogy megmutassa
nekünk, hogy bizony milyen sérülés van magunkban, amit nem látunk. Mutatja, és mégsem vesszük észre, tehát annyira nem látjuk. Úgyhogy itt is ő úgy éli meg, hogy van itt egy harmadik tényező, ami számára kolonc, ami számára nem jó, de nem látja mellette azt a pozitívumot, hogy mi az, amit egyébként megtanít, és azt tovább lehetne, és kellene is fejlesztenie. Na, de megnézzük itt az ellenséget. Lehetséges, ugye, mint mondtam, egyik verzió az, hogy ő neki van egy meglévő párkapcsolata, és ez a párkapcsolat az, abban ő nem jól érzi magát, kifejezetten magányos, mert, és akkor itt a magányosság hátterében az is állhat, hogy ő állandóan a vágyait figyeli, és nem azt nézi, hogy az a párkapcsolat, az a kapcsolat maga mire vágyik. Nem azt nézi, hogy ott mit lehetne, hanem a saját vágyaival foglalkozik. Az én véleményem szerint, amikor elkezdünk egy kapcsolatot, akkor onnantól kezdve bizonyos mértékig elsőbséget élvez a kapcsolat, a kettőnk élete. És a mi saját egyéni életünket azt a kapcsolathoz igazítjuk, nem adjuk fel magunkat, nem válunk áldozattá, nem erre gondolok, hanem arra, hogy a kapcsolat annak oka és célja van, az, hogy belőlünk kihozzon valamit, vagy megtanítson számunkra valamit, ezért azt nem mondhatom, hogy akkor abból a kapcsolatból én kiveszem azt, amire nekem szükségem van, aztán akkor a többi megmehet. Tehát ilyen értelemben értem én, hogy a megelőz dolgokat, mert hogy abból én hogyan profitálok, már mint lelki fejlődés szempontjából, és nem anyagi értelemben értem ezt itt. Na de megnézzük itt az özvegyasszonyt. Mert úgy tűnik, hogy akármilyen fordulatok is vannak, ő úgy éli meg, hogy azok nem szoktak jól végződni. Hiába történnek váratlan dolgok, nem látja meg benne a jót. Amit itt az előbb mondtam, hogy csak azt látja a rosszat, és nem veszi észre. És úgy gondolja, hogy ez már nagyon régóta így van, hogy mindig jönnek, vagy mindig próbálkozik, akár úgy is én megélheti, hogy ő mindig próbálkozott, és sosem lett jó vége, mindig ugyanoda fordult az élet, hogy visszatértek, ahonnan indult, mintha nem is csinált volna semmit sem. Hát ilyen esetben, ha ilyen szituációban vagytok, akkor itt az a lényeg, hogy a másikat nem értitek. Tehát azért kerül ki az ember, bármilyen jó szándékkal próbál változtatni, és mindig ugyanoda vissza azért kerül, mert nem a másiknak a nézőpontjából próbáljunk változtatni. És amikor itt bárki bármit mond erre, hogy hol vagyok én, akkor ez az ego. Na, nagyon ego, amit hát érdemes vele foglalkozni, mondjuk így, mert hogy így a lélek és az ego egyensúlyba hozásával, nekem ez a véleményem, nem megölni kell az egót, hanem a lélek és az ego egyensúlyba hozásával lenne célszerű ilyenkor foglalkozni, ahogy neki is, mert túlságosan nagy az, hogy ő hogyan képzeli el, hogy segít vagy változtat, és nem biztos, hogy úgy képzeli el, ahogy a másik személynek is jó lenne. Nem tudja magát a másik személy helyébe képzelni. Még a kevés pénzre kérnék szépen. Hát itt azt hiszem, hogy megjelentél, tehát, hogy így a hozzád képest mérve üres ez a harmadik tényező,
Tehát te, mint viszonyítási alap, te vagy az, aki túl magasra emel, vagy nem biztos, hogy túl magasra emel, de minden esetre, hogy a te fényed mellett ez a másik személy, vagy ez a másik körülmény az eltörpül, és hát ezért mondtam, hogy itt nem biztos, hogy a harmadik tényezőnek a szemszögéből próbál változtatásokat létrehozni, de minden esetre az látszik, hogy itt te az érzései tekintetében nagyon is ott vagy a szíve középpontjában, ahova Ámor nyilván szokott betalálni. Úgyhogy megnézzük, hogy egyébként akkor mire számíthatsz a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, ez a kérdés. Mire vágyhat ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan? Milyen vágyai vannak vele? Hát láthatóan szeretne testi kapcsolódást, de nagyon. Szeretne beszélgetni, szeretne kommunikálni, szeretné élvezni az együtt töltött időt, ugyanakkor szeretné azt is, hogy képes legyen határozottabb lenni ő maga. De akkor most itt a bíróra kérnék szépen, hogy miben kellene ő neki határozottabbnak lenni. Azt hiszem, hogy abban, amit a legelsőnél kijött, hogy tehát vannak neki hozott hitmintái, hitrendszerei, amelyikről kiderült, hogy nem jók, hogy nem működnek, és hogy ezeket képes legyen úgy feldolgozni, olyan döntéseket hozni az saját életében, hogy te vagy a fókuszban. Tulajdonképpen, tehát, hogy ezt úgy átalakítani magában, hogy legyen hozzá bátorsága, hogy meghozza ezeket a döntéseket. Tulajdonképpen ez lenne az ő nagy kívánsága, mondjuk így. És hát remélem, hogy lesz. Na, akkor megnézzük itt a szerencsétlenséget. Lehet, hogy ez neki életfeladat is, ez a harmadik tényező, amit az előbb mondtam. Tehát, hogy ha a harmadik tényezőnek a meghaladását, vagy annak a szerepét nézi, akkor ne csak azt lássa, hogy mi a nem jó, mi a hazugság, mi a valótlan abban a személyben dologban, hanem lássa meg azt, hogy mit tanít neki. És olyan, mintha itt a következő időszak energiái neki ebben segítenének. Hát mondjuk nem csodálkozom, tehát, hogy így a következő hét, amikor készítem a videót is megjelenik, a következő heti energiák kifejezetten erről fognak szólni, hogy itt lehetőség van az érzéseknek a megreformálására, a manipulációknak a felfedezésére, az érzelmi manipulációk felfedezésére, azoknak a hátrahagyására. Tehát ugye a következő héten ebben kapunk nagyon nagy segítséget, és már mondtam, hogy a következő 1-1,5 év az még tele lesz ilyen sorozatosan ilyen energiákkal. Úgyhogy most őnála is ez látszik, hogy lehetőséget kap erre, hiszen itt ez a vágya is. Na és akkor még a vágyra is kérnék szépen, na már mi a vágya, azt nézzük. Hát nagyon fél attól,
a kettőtök szerelme hogyan újul meg képes-e megújulni, de nagyon, igen, képes megújulni, tehát, hogy, de fél tőled valójában, hogy lehet, hogy volt idősz, vagyis volt egy kis szünet köztetek, vagy van egy szünet, és hogy olyan, mintha ő elképesztően őrülten vágyna arra, hogy megújuljon a kettőtök kapcsolata, de nagyon fél is tőle, mert, mert nem tudja ezt még kezelni magában, igen. Hát, ha neked ezzel hasonló problémáid vannak, akkor mindenképpen javaslom, hogy nézz befelé, és tegyél fel magadnak kérdéseket ezzel a kapcsolattal összefüggésben, meg a többivel is, tehát azért, mint mondtam, ha volt több, akkor azokat is érdemes megnézni, és mindenkinek. Ugyanis az én véleményem szerint nem lehet mindent oldásokkal, tehát mások általi oldásokkal megcsináltatni, meg varázslással, meg ilyeneket, mert azok nem mindent tudnak megcsinálni. Akkor az isteni utunkon, az Isten felé vezető utunkon, akkor egyszerűen csak sok pénzt kellene keresni, és akkor mindent megvenni, akkor ez lenne a cél, de pontosan, hogy nem ez a cél, hanem pontosan, hogy az anyagot hátrahagyjuk, és a teremtőnek a teremtőbe vetett hitünket erősítsük, azt meg nem lehet venni pénzért. És ezért mondom, hogy aki valóban hisz, úgy gondolja, hogy ő hívő, akkor az nekiáll és dolgozik magán, mert ezt nem lehet megvenni. Az ötleteket azt igen, a tanácsokat azt igen, de azt meg kell dolgozni mindenkinek. Én így gondolom, én így csinálom, ezért mondom, és ebben haladok előre. És ha nekem segítenek, akkor feltételezésem szerint mindenki másnak is, legalábbis akikkel együtt dolgozunk, nekik is olyan nagyon szép eredményeket látok, vagy tapasztalunk, úgyhogy kívánom, hogy mindenkinek ez így egyszer az életében legalább így megélje, mert ez annyira nagyon szép érzés, amikor érezzük, hogy az Isten velünk van, és azt tesszük, amit ő jónak lát. Remélem, hogy akik itt vannak és nézik, akkor ők ebből egy kicsit részesülnek, ha igen, vagy ha nem, akkor írjátok meg kommentbe, kérlek, meg a lájkot és a feliratkozásokat is köszönöm, ezzel támogatjátok a csatornát, és amíg találkozunk, vagy beszélünk, vagy bármilyen módon kommunikálunk, minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!